Gyere vissza! Megyen vissza sárkány. Várjál, majd megfogom, és akkor úgy. Na most megfogja az 5 kubot ki. Várjál, még ne kezdje fogni. Mi az Isten van azzal? Kitekem egy kicsit. Közbe engedd le, Balázs, megfogod, beledugod a kezedet, és közbe tekered le, ahogy szaladsz. Jó, elég annyira. Mehetsz. Lassan. 1, 2, várjunk. Majd elengedem, kicsit futsz, 1, aztán 2, elengedem. Engedni kéne, zsidom. Igen, ez tipikus, hogy amikor az ember fel akarja venni, akkor töketlenkedik. Közelíts. Azt szerencsét vettél, mi a bokorba. Na most jó. Most jó! Engedd. Gyere, gyere, gyere! Fuss el előttem! Nem bírom. Tovább. Mit csinálsz? Csak egy ilyen körpanorámát. Balázs, nézz ide! Mondjál valamit. Gyere ide. Sárkányrepülő. Most szaladjál, most fúj a szél. Futás. Beletekeredett. Kész. Hülye gyerek. Az biztos. Így nem lehet, kisfiam, csak ha megigazítod előtte.